Már mindjárt itt vagyunk, 6:30 van a gyülekező, és ha minden igaz, és ha jól tudom, amit apa mondott, úgy lesz, hogy egy traktor fogja kivinni a vadászokat pótkocsin a területre, és akkor oda fogunk felüldögélni mindenki egyesével egy-egy lesre. Úgyhogy van pirkad, nem tudom, valamennyire remélem látni azért a felvételen, meg eleve a felvétel se lesz olyan rossz, gyenge fém miatt, hogy mindjárt ott vagyunk. Be vagyunk iratkozva. Ide jöttem vissza a kocsihoz, meg apa is visszajött. A kaját berakjuk a tetyóba. Én összeszedem az állványomat, meg a dolgaimat, és az a MTZ fog minket kivinni pótkocsival a területre, tehát nem tudom, fel fogunk ülni rá X-en, és akkor ő fog minket kivinni, mert ugye nem lehet ezzel közlekedni. A faluig fogunk menni, és akkor onnan pedig átszállunk a pótkocsira. Úgyhogy amit tudok, azt kamerázok, és akkor nem tudom, majd jelentkezem. Itt vagyunk, megérkeztünk a gyülekező helyére, már hallom a traktort. Mindjárt itt van, fel fogunk szállni a pótkocsira, és akkor megyünk is kifele, mert már ott jön a traktor, meg is mutatom, megvárom. Felveszem az állványt is. Úgyhogy az a traktor fog minket kivinni, fel fogunk ülni a pótkocsira, úgyhogy megyek én is már, ahova kell veszem. Majd nagy nehezen, viszont annál nagyobb lelkesedéssel szálltunk fel a pótkocsira, és indultunk ki a területre. A terepviszonyok, a jó öreg MTZ-nek a dolgát sem könnyítették meg, azonban egészen sokáig úgy tűnt, hogy mindenféle gond nélkül ki fogunk érni a területet. Azonban a terep egyre rosszabb lett, és még egy mély traktornyomba is belekeveredtünk. Majd sajnos bekövetkezett az, amit a legjobban féltünk. Na jó, valójában közel sem volt ekkora a probléma. A pótkocsi fennakadt, a traktor pedig nem bírta lehúzni a fagyott földről. Ezért tovább kellett folytatnunk az utunkat gyalog. Akkor én ezt ugye fogom.
Tudom, hát látjuk. Tehát onnan jobban járunk, hogyha mozgunk egy kicsit, mert Jó lesz. nem lesz. Csak inkább attól aggódom, vagy azon aggódom. Jó. Na akkor. Most kalap. Kalapol. Na hát, elakadt a traktort, pótkocsit nem bírta kihúzni, mert fennakadt, úgyhogy innentől gyalog megyünk, két vadász kivisz a traktor tovább, bevisz az erdőbe, mi pedig innen gyalog fogunk menni, közben meg leesett a puska, úgyhogy mi innen gyalog megyünk, úgyhogy jelentkezem. Egyébként nem lett volna baj, ugye, hogyha nem akadt fenn a pótkocsi, akkor ki tudtunk volna jönni, de ez így sajnos nem ment. Úgy voltunk vele, hogy inkább betöltünk, mert tulajdonképpen ide vagyunk iratkozva, hogy felesleges bemenni a lesig és ott betölteni. Nem betöltöttél? Na, most már jó. Úgy innen körülbelül még egy, hát jó pár száz méter lesz egy szóró, és oda fogunk ülni. Amíg innen egy ilyen 400 méter, itt egy les, ezt amúgy azért mutatom csak, mert egyszer itt ült apa ezen a lesen, én nem voltam, itt a disznóra vadázott apa, és ebben az árokban sörtetett a disznó. Nem tudom, hogy most a les ama oldalán, vagy eme oldalán, de ebben az árokban sörtetett a disznó. Szerintem ilyen ősz volt, és lényeg az, hogy igazából nem jött ki. Úgyhogy csak a csörtetés lehetett hallani, és aztán elment a disznó. Mindegy, ezt csak így gondoltam, elmondom érdekességként. Hogy baktatunk befele szépen lassan. Ebben az erdőben, ez egy hatalmas erdő, mindegy, itt nem, lényeg az, hogy nem messze lesz a lesünk. Itt ezen a réten még menni kell egy kicsit, és aztán meg kell menni jobbra az erdőbe, ott lesz szóró is. Úgyhogy oda vagyunk beírva, illetve ennek az erdőnek még az mama végére is mozoghatunk, mert ugye lesvadászat, de ugye tudunk csergélni, mivel szabad a terület, és arra a területrészre is be vagyunk írva. Úgyhogy megyünk tovább, és akkor szerintem majd a lestől jelentkezem. Itt a lesünk, ide fogunk ülni, és ezen az úton fogunk arra fele, meg erre fele, ahol bejöttünk vadászni, illetve az ott lévő szólóra fogjuk várni a támot őzet, meg ez is sose lehet tudni, mi fog jönni. Ott az etető nem tudom mennyire látszik, úgy fel fogunk most ülni a lesre. Próbálj egyszerre menni már, abba menjél már, meg videózok. Hogyan menjél fel a lesre kéz nélkül, mert egyikbe fogod az állványt, másikkal pedig videózol. Nem kell esni. Igen, ott a szóró is, mert itt balra a kajaktól is még el lehet majd lőni. Na, úgyhogy várunk. Majd a lesre felmászva várakozni kezdtünk. Ködös, csendes, hideg idő volt.
majd tőlünk jobbra egy dámborút pillantottunk meg. Azonban mivel vikaborjú volt, így nem szerettük volna elejteni. Na most ez egyenlőre ennyi volt. Tovább állunk. Arra felül, amerről jöttünk. Arra visszamegyünk, kinézünk a földekre. Meg még lehet az erdőbe is fogunk csatangolni egy kicsit. Természetesen csak ott, ahol be vagyunk írva. Úgyhogy tovább állunk, de még lehet ide vissza fogunk jönni délután folyamán. Nem tudom, hogy lesz pontosan a menet, hogy meddig vadászunk, mert többiektől is függünk, meg a traktortól. Ugye elakadt, hallottuk, hogy bejött egy másik, tehát lehet, hogy ki van húzva már a pótkocsi. Na, még ide lehet, hogy disznóra is ki fogunk jönni, mert itt van megtúrva. De már odébb is láttuk, hogy meg van túlva, de most itt jobban. Ott a fád is, hogy körbe túrták. Megmutatom. Ott van megtúrva, itt a fád is körbe túrták. Jól megturkácsolták, és ott egy les. Arról pont lehetne lőni őket. Ez még disznóra is egy egész jó hely. Ma délelőtt, hogyha minden igaz, akkor ennyi volt. Ha kijöttünk ide, ide a leshez, ahol elsétáltunk, mindegy, nem ez a lényeg. Onnan fog jönni a traktor, egy másik, ami kihúzta a pótkocsit, ami elakadt, és az fog minket visszavinni be a faluba. Lesz egy ebéd, ha jól tudom, és akkor, de ha minden igaz, akkor délután is lesz vadászat, nem tudom, hogy ugyanitt vagy máshol, kocsival kell kijönni, vagy majd ugyanitt traktor fog minket kihozni, úgyhogy most itt vagyunk és várjuk a traktort. Igen, ez a rohadt nagy John Deere már nem fog elakadni, ez fog minket kivinni. Még mindig nem tudom, hogy lesz-e ebéd, vagy mi lesz, de majd csinálok pár felvételt, és akkor szerintem be fogom narrálni, hogy mi fognak történni, mert itt nem igen fogok tudni annyira beszélni fenn a pótkocsin. Na, megálltunk itt a traktorral itt egy rétnek a szélén, mert itt ezen az úton be kéne menni, mert esett két dám, egyik varasztás lőtt két dámot, viszont ez a hatalmas John Deere nem bír itt elmenni ezen a keskeny úton, mert letöri a tükrét. Én itt vagyok most a pótkocsin, apa nem tudom, elment nézegetni a traktort. Egy másik vadásztárs lőtt egy disznót, meg egy dámot, nem tudom, remélem ezt így mutathatom. Nem fogja a YouTube korhatárosra tenni a videót, tehát lőtt egy ilyen 50-60 kilós süldőt, meg egy dámborút lőtt egy másik vadásztárs. Úgyhogy várunk még egy kicsit, kihozzák szerintem azt a két dámot, és akkor megyünk is tovább. Délutáni vadászatra már nem került sor, ugyanis a vadásztársaknak egy elég szép terítéket sikerült összehozniuk. Másnap kicsit később, szinte ugyanoda, ugyanazzal a céllal indultunk kivadászni, dámtarvadat vagy ősztarvadat lőni.
És itt egy nagyon-nagyon hosszú cserkelés vette kezdetét. Horgászoknak se egy rossz helyez. Úgy bírom, mikor éppen itt cserkelünk, és akkor mondom apának, ezt hagyj ide, hozzam le. És azt mondja, rendben, de nem vár meg, hanem elmegy előre. Egyedül. Egyébként itt a földön, ahol cserkelünk, itt vezet út. Van nyom bőven. Majd szinte a semmiből, a bokrok alól egy jókora dámrudli ugrott fel. Az igen nagy távolság, a bokorsor és a megfelelő bírálat hiánya miatt nem tettünk lövést egyikre sem. Sajnos ezekről nem maradtunk, de itt voltak a sűrűbe. Jó nagy támrudli voltak, vagy 25-en, 30-an. Kár, pedig ezekből lehetett volna választani egy borjut. Na mindegy, arra szaladtak egyébként, amerre mi is megyünk úgy nagyjából. Úgyhogy majd hátra még találkozunk velük. Itt látszott valamit. Nézd. Lehet van disznó. Ja, ez lehet egy disznó. Lehet, meg ez is négy, csak akkor ez disznó nyom. Disznó nyom is van. Csak disznóval sem lenne rossz. Igen, itt a disznó nyom. Ezt csak érdekességképpen mutatom meg, hogy a boldog milyen járatot vagy váltót csináltak itt maguknak. Teljesen felhasznált falföld. Valószínű disznó dám jár itt át, itt a nyugati főcsatornán. És akkor itt a rengeteg nyom. És akkor mennek belefele ebbe az erdőbe. Meg ugye onnan jöttünk és haladunk errefele, csak gondoltam, ezt megmutatom, ezt a hatalmas váltót. Néha megálltunk hallgatózni egy kicsit, és megbeszélni azt, hogy merre menjünk tovább. Közben megérkeztünk itt egy ilyen helyre, amit meg szeretnék mutatni, hogy itt a nyugati főcsatorna, és itt torkollik bele a Királyérnek nevezett másik vízfolyás. És ide raktak egy ilyen épületet. Vannak itt valami sílipek, vagy áteret, vagy nem tudom mi ennek a pontos neve. De egyébként itt is itt vannak a támnyomok. No, nem lényeges, csak gondoltam, megmutatom. Nem kéne belejtenem a kamerát, mert drága volt, drága lett. Utunkat tovább folytattuk erdőben, mezőn és sárban is.
Azonban ezen a pár őzön kívül már más vaddal nem találkoztunk. Éppen megyünk itt kifele a sinen. Hát már elég rendesen elfáradtunk, mert nagyon sokat sétáltunk. Sajnos, vagy nem sajnos, a számokat már nagyon nehéz megfogni. Főleg egész szezon végén. Ugye mindjárt februárban pár nap, és ugye egész télen vadászat volt rájuk, és nagyon mennek még az elején is. Igaz, hogy nagyon közelről ugrottak meg, de hát nem álltak meg az erdőbe, hogy meg lehessen őket egyáltalán nézni. És hát ezért se tudtunk lőni. A továbbiakban pedig nem is nagyon találkoztunk, de volt, amikor találkoztunk, de akkor is csak annyi volt, hogy láttuk őket, hogy már szaladnak, tehát még videót sem tudtam róluk csinálni. Úgyhogy még nagyon messze van a kocsi, addig lehet bármi. Délelőtt van még. Lesz délben egy ebéd, ha jól tudom, de ez sem biztos. És akkor olyan dél körülbelül fogunk menni a faluba, átiratkozunk egy másik területre. És akkor ha minden igaz, akkor lesz délután is vadászat. Nem tudom, hogy lesz vadászat lesz, úgyhogy így cserkelni fogunk. De mindegy is, mert majd videózni fogom, és akkor majd meglátjuk. Most pedig megyünk a kocsihoz visszafele. Nem tudom, hogy lesz-e valami. Ha nem, akkor nem már csak a kocsiból fogok jelentkezni. Hosszú volt. Apa nyissák kifele, hogy tudjak beülni. Jó, tedd le. Megvolt az ebéd, babújás volt, finom volt, úgyhogy most megyünk, beiratkozunk, és megyünk oda kiülni, ahol a dámtarrad vadászat első részbe a második dámot lőttük. Reménykedünk, az jó hely, a múltkor is volt ott dám bőven. Most időben vagyunk, tehát 1 óra van, és biztos nem fogunk róluk lekésni, ha ott lesznek, úgyhogy menjünk. Majdnem ugyanott vagyunk, mint az első részben. Csak akkor bementünk ennek a bokrosnak a túloldalára, most viszont itt megálltunk. Mert elég vágvány a terem, nem akarunk itt ragadni. És megint be fogunk sétálni a leshez. És most összeszerelem időben a technikával, hogy ne hagyj Isten, ha van valami, akkor tudjam videózni. Egy fokkal jobban felöltöztünk, mert hát ilyen sötétedésig maradunk. És be fog ülni a levegőben rendesen, ahol közben beleesek a sárba. Út közben befele. Láttunk egy utáltan át szélébe. Úgyhogy megpróbáljuk meglőni. És akkor csak után lőlünk ki. A párához el akarunk menni. És akkor onnan rá tud abba lőni.
sikerült így meglőni ezt a csodát. De most már tényleg legyünk fel a lesre, és akkor majd onnan jelentkezem. Mikor beszéltem a múltkor, mikor ugye A leshelyünket elfoglalva megkezdődött a szokásos várakozás. Majd rövid időn belül a távolban egy fiatal dambikát láttunk elkocogni. Majd szinte rögtön őt követte egy dámborjú szórón. Róla pedig megállapítottuk, hogy tarvad. A probléma csak annyi volt, hogy az istenér sem akart keresztbe fordulni. Hosszú-hosszú percek teltek így el, nagyon idegesek voltunk, hogy nehogy észrevegyen minket, és bemenjen az erdőbe. Mikor aztán egyszer csak megmutatta az oldalát. Majd itt a terv szerint vége lett volna a filmnek, azonban a sors nem így hozta. Pár napra rá ismét vadászni indultunk, esti lesvadászatra. Semmilyen kamerás cuccot nem vittem magammal, nem akartam forgatni, azonban a les előtt úgy gondoltam, hogy bekapcsolom a telefonomon a kamerát. Jól tettem. összepakol, vagy elkészülődik, és én csak utána fogok felmenni. És igazából itt végig ebből az erdőből várjuk a őzött dámot, meg ugyanúgy innen is. Nem igaz. Megint nem vagyok ez a szerelkozmos szótap, hogy ott vannak a dámok benne az erdőben. Jó, ide megpróbálok felmenni, mert lesz olyan felvétel, amiért csak tudok csinálni. Nem igaz. Nyugodtan lőjed őket a tudodattól. Az előttünk lévő erdőben egy körülbelül 5 fős bikarudi tartózkodott, amiben volt egy lőhetős píszer.
Körülbelül egy hét múlva ismét vadászni mentünk. Gondoltam, filmezek itt is. Megérkeztünk kocsival, helyre, ahol fogunk ülni. Illetve hát pontosabban meg kell sétálnunk. Oda nagyon sokat vagy 800 métert, igazából ugyanott vagyunk. Ahol a vadkárleállítás második részébe voltunk. Igen, másodikban. Csak ugye most tél van. Vagy hát már február. Vagy február-januárban, még csak mindegy. Úgyhogy most meg itt fogunk próbálkozni. Hát, lesz valami. Pár métert az úton, pár métert egy ilyen század, és van egy erdei út, és abba benézed, és ott vannak kint a dámok. Mindjárt megmutatom őket, ha tudom. Ott a spíszer, ilyen spíszert lehet nevelni. Abba megpróbál oda lapozni a fához, és akkor onnan hátra el tudja ejteni.
ezen az úton láttunk egy olyan spíszert, amit még lehet leülni nekünk, mert ilyen egészen kis csutka. És hát én úgy láttam a videón keresztül, meg kamerán keresztül, hogy jó lövést kapott. Úgyhogy most ezen az úton megfogjuk. Bemegyünk, apa. Most megjelent egy dám előttünk, és lehet, hogy ez az a spíszer. Nem tudjuk, mert olyan csálénál, meg olyan csálén jött ki. Ez az, apa. Ez az. Vagy ez most megy másik. Most pont ebben a pillanatban. Most megint ott áll. Ott bambáskodik előttünk egy dám, de nem láttuk, hogy micsoda, most kijött az úton. És azon izélünk, hogy nehogy azt legyen, amire rálőtt, apa. Szerintem ez másik volt, apa. Ez egy másik volt szerintem. Megyünk befele, megpróbáljuk majd megkeresni a rálövés helyét. És akkor onnan elindulni, amerre ő ment. Épp itt kerestem a dámnak a rálövés helyét, itt ezen a szakaszon, és most szólt apa, ott nem fütyült nekem, hogy talált valamit, tehát gondolom én ott van a rálövés helye. Úgyhogy sietek oda, és akkor megpróbáljuk még sötétedés előtt megkeresni. Ha megérkeztem, és igazából azt akartam mutatni, apa, hogy itt a szőre érdekes, hogy vért nem csapott ki, de egyébként mi már látjuk, hogy ott van benne egy fekete folt, ti nem látjátok innen, de mindegy, úgyis oda megyünk most, és akkor nézzük meg, hogy mi az. Látjátok, egy szerencsés lövéssel sikerült elejtenünk ezt a spíszert. Eléggé alulra ment neki, de nem jött sokat, hál' Istennek a lövéssel. Úgyhogy most ki fogjuk húzni arra az útra, amin besétáltunk. És akkor megyünk fel tényleg a lesünkre. És akkor vadászunk tovább, de nagyon örülünk neki, mert nem mostanában lőttünk ilyen spíszert. Nagyon szép. Itt szeretném megköszönni mindenkinek a kedves figyelmét. Remélem tetszett nektek a film. Úgy gondolom, hogy most magamhoz képest elég sok vadat tudtam mutatni. Mondjuk ez pont a múltkori spíszerre nem vonatkozik, mert sajnos nem tudtam felvenni már csak az elejtést, meg az utána lévő dolgokat. Úgy gondolom, hogy ezzel a spíszerrel tudtam valamilyen szinten kárpótolni. Nem baj, ez már így sikerült. Mi minden esetben nagyon jókat vadásztunk, és nagyon elégedettek vagyunk az elmúlt napok és hetek vadászatával. Eredményesek voltunk, ugyanakkor sokat mentünk, és nagyon nagy szerencsénk is volt. De hát ez ilyen, aki vadászik, az tudja, hogy milyen ez. Úgyhogy szeretném még egyszer megköszönni mindenkinek a figyelmet.
Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Következő filmben találkozunk, addig is sziasztok!